Hello everybody, good evening. Jó estét mindenkinek! As we know, this year we are going to talk topic to the whole topic, the main topic in general, the topic we are going to deeply discuss about the life, about our development. И мы в целом обозначали ту Az idei év legfőbb témája az lesz, hogy mélyen megvizsgáljuk az életünket, a körülményeinket, az élet lényegét. Mi is az élet? As a human being, as a life, we really don't know so many things. We have no idea what it is. Как люди мы... Emberi lényként nagyon sok mindent nem ismerünk, nagyon sok mindenről nem tudjuk, hogy mi is. What the life is, we have no idea in general from the science point of view. But anyway, there are so many mysteries of life. We have to talk, to try to uncover it and to understand it. И мы не Emberi знаем, lényként nem igazán tudjuk, hogy nagy általánosságban, a nagy képet nem ismerjük, hogy mi is az élet. Az életnek annyira sok titka van. El kell kezdenünk felfedni ezeket a titkokat és megérteni. When we talk about the soul, it seems, that it is not for everybody. И когда мы Amikor a затрагиваем lélekről beszélünk, úgy tűnik, hogy ez a téma nem mindenkinek szól. It is not simply talk about health. это не Ilyenkor просто... nem egyszerűen az egészségről beszélgetünk. Why? Miért? Because it's just like religion. Some people have the feeling, believe in it. Some people have no feeling. They don't believe in God. Ez is olyan téma, mint a vallások. Sok emberben megvan az a belső késztetés, hogy higgyen benne. Sok ember pedig nem hisz semmiben. Nem Why we hisz talk semmiben. about soul? Because the soul a little bit closer to answer the question who I am. Miért beszélgetünk mi most a lélekről? Azért, mert erre a kérdésre, ha válaszolni tudunk, akkor egy lépéssel közelebb kerülünk ahhoz, hogy megértsük, kik vagyunk mi. Talk about who I am. It is not so easy to answer who I am. Ugye legutóbb is beszélgettünk arról, hogy kik vagyunk mi. Nem könnyű erre a kérdésre válaszolni. Or what the human being is. Или кто такой Vagy pedig, человек? hogy mi is, kik az emberek, mi az emberi lény. Somehow can let us understand deeper who I am. A lélek segít mélyebben megérteni azt, hogy kik vagyunk valójában. Понимание того, кем я являюсь. Now look at this picture. Сейчас Most посмотрите. nézzétek meg ezt a képet. This picture tries to tell us, as a human being, we have three parts. Это Ez a картинка kép говорит azt próbálja nekünk megmutatni, hogy emberi lényként 3 részünk van. Body, energy, and spirit. тело, Van testünk, energiánk és lelkünk, szellemünk. Okay, so first we need to analyze this picture, and so to feel if we think this picture really describe what the human being is. и Először вначале is мы ugye meg kell vizsgálnunk ezt a képet, meg kell értenünk, és aztán látni azt, hogy valóban leírja-e azt, hogy ki is az emberi lény.
when we ask the question, who I am, yeah, this is me, this is Hszü Ming-tang. It's like this physical body and together with my mind, together. Okay, if we don't know something, the way of thinking is with division. We need divide it into small part and try to understand each small part. И, например, Ha если feltesszük ezt a kérdést, hogy ki is vagyok én, akkor megnézem magam, hogy igen, itt vagyok én, Hszü Ming-tang. Itt van, itt a testem, és itt az elmém. Ha valamit nem ismerünk, akkor föl kell osztanunk kisebb részekre, hogy megvizsgálhassuk, és megérthessük. So first part, let's say, this is body, physical body. So like our hairs, teeth, muscles, blood, all these part, proteins, DNA, RNA, this physical part, we call it, this physical part, I'm sure everybody believe this is right. We have the physical body. De ha megnézzük magunkat, ugye itt vagyunk, itt a fizikai testünk, a hajunk, a fogaink, az izmaink, a sejtjeink, a vérünk, a fehérjénk, a DNS-ünk, az RNS-ünk. Biztos vagyok benne, hogy mindenki érzékeli, és mindenki tisztában van ezzel, hogy mi ez, és mindenki hisz benne. Yeah, as a live human being, the body consists of proteins. And the protein is DNA, RNA part, physical. So it doesn't matter your bones, your hairs, the muscles, the blood. DNA, RNA is the same everywhere for the body. Итак, у нас тело De ha megvizsgáljuk a fizikai testet, ez fehérjéből áll, DNS-ből és RNS-ből. És mindegy, hogy a testünk melyik részére figyelünk, mindenütt ugyanazok a DNS-ek és RNS-ek vannak jelen. But even the very high buildings, only a few elements, yeah? Like, for example, you use bricks. Your bricks everywhere is the same. When you take one brick, you know the whole buildings, they are consist of bricks. Например, есть Például, ha megnézzük a házakat, az épületeket, ugye mindegy, milyen magas egy épület, mindegyik épület téglákból vagy építőelemekből áll. És hogyha kiveszünk egy darabot, egy téglát a falból, akkor látjuk, hogy igen, ebből áll az egész épület. Ez ugyanolyan. És hogyha a téglákkal van valami probléma, akkor az egész épülettel lesz probléma. Their combination, and then we have problems. И если есть проблемы. Az életünkben is ugyanez a helyzet, hogyha probléma van a DNS-ünkkel, az RNS-ünkkel, a fehérjékkel, akkor probléma van az egész testünkben. So inside DNA has the information how all these should be combined together. A DNS belsejében megvan az információ, hogy ezt az egészet hogyan kell kombinálni, hogy jó legyen. Hogyan kell felépülnie. We know what the physical body consists of, but we don't know exactly how they change. Tudjuk már azt, hogy a fizikai test miből épül fel, de hogy hogyan változnak az elemei, az alkotó elemei, azt nem tudjuk. We know one direction, for example, they are growing, they changing. This procedure of changing, we have no way to control it. И мы знаем, например, Tudjuk, hogy az egyik irányból nézve folyamatosan nőnek és változnak. Ezt a fajta változást nem tudjuk kontrollálni. Okay, body, no problem. And then next. Итак, тело это не проблема. И следующее. Ugye testtel nincs ez a probléma, a következő pedig az energia. A következő alkotó elem. Also, here, more difficult to understand than the body. Az energiát nehezebb megérteni, mint a testet.
But here we can, with our mind, consciousness, to try to understand it. De itt megpróbálhatjuk az elménkkel, a tudatosságunkkal megérteni az energiát. Okay. Yeah, our body can move. That means we have energy. A testünk tud mozogni, ez azt jelenti, hogy van energiánk. We can talk, we can sing, we can walk. We can do many things that because we have energy. Мы можем ходить. Beszélgetni, gondolkodni, sétálni. Nagyon sok mindent tudunk csinálni, mivel hogy van energiánk. Heart beating, lungs breathing, each part of the body is moving. That means we have energy. Ver a szívünk, lélegzik a tüdőnk, a testünk minden része mozog. Ez mind azt jelenti, hogy van energiánk. If no energy, physically we cannot move, our mind cannot think. Hogyha nincs energiánk, akkor fizikai szinten nem tudunk mozogni, akkor az elménk nem tud gondolkodni. Okay, third part, that is our spirit. És a harmadik rész, az összetevőnk, harmadik összetevőnk a szellemünk, a lélek. Okay. What the spirit is? We have our consciousness, we have mind, yeah, we have emotion. És mi a szellem? Ugye van tudatosságunk, van elménk, vannak érzelmeink. But here, what is real our spirit? De itt mi is a valódi, mi is igazán a lélek? Body, we believe, really, as a human being, we have the physical body. No physical body, we don't call it human beings. Energy, right? If no energy, it's not human beings. It's just a body, no any movement. So the mind here, spirit means that part we can think, we have consciousness, or that is so. Ugye a fizikai testet nézzük, ez világos, ott a fizikai test, ezt mindenki érzékeli, látja, az egyértelmű. Az energia ugye már nehezebb téma, de ha van energiánk, akkor tudunk mozogni, gondolkodni, mindenféle dolgokat csinálni. De mi a lélek? Mi tartozik a lélekhez? A tudatosság? A tudás? Érzelem? Okay, if we say you have consciousness, do you have mind? Yes, no problem. Если мы говорим, Azt mondjuk, hogy van tudatosságunk. Van elménk? Van. Semmi gond. And then if we continue to ask that question, если мы продолжим задавать такие és вопросы, hogyha folytatjuk, és újra feltesszük a kérdést, yeah, even this question is difficult to give this question. What's the question? That is, what's that? What's that? Where your consciousness comes from? иногда эти még вопросы a kérdést is nehéz megfogalmazni, megadni. Hogy mi ez? Honnan jön a mi tudatosságunk? где Hol создает készül az elménk? Tehát hol jön létre az elménk? Even in this level, we just think what the human being is. Suddenly, we feel it is so difficult. We don't know what or who human being is, who we are. Ezen a szinten vizsgálva is annyira bonyolult megállapítani, ki is az ember. Tehát nagyon nehéz oda eljutni, hogy megértsük, hogy kik vagyunk valójában. Okay, how you can prove or explain so? Hogyan tudod bebizonyítani, megmagyarázni a lélek létezését, magát a lelket? As we know, in China, there is an ancient medical book, Yellow Imperial Internal Medicine. This book just gives us a lot of facts
a lot of knowledge, qi, channels. Мы знаем, что Kínában tudjuk, hogy létezik egy gyógyítókönyv, a Sárga Császár gyógyítókönyve, ami nagyon sok tényt, ismeretet adott nekünk. Az energiáról is, az energiás csatornákról is. How can we prove qi? How can we prove the channel? Knowing Как мы можем доказать Hogy существование? tudjuk bebizonyítani a chi létezését, és az energiacsatornák but létezését. why? Yeah, this book have been shown to us. Why this knowledge have been proved right? More than a few thousand years, the Chinese doctor followed this book to heal people. Но почему же эта книга És miért van az, hogy ez a könyv ilyen sok ismeretet adott nekünk? Miért van az, hogy 3000 éve ezt a tudást követik a kínai orvosok, ezt a tudást használják? Okay. So now the question, if you can prove what the qi is, if you can prove what the channel is, I'm sure you can get Nobel Prize. És biztos vagyok abban, hogy ha be tudod bizonyítani, hogy mi a chi, és be tudod bizonyítani, hogy mik az energiacsatornák, akkor megkapod a Nobel-díjat. What do we mean prove? És mit értünk a bizonyításban? If you prove for yourself, you believe it, that is personal acceptance, personal understanding, that is not proof. Hogyha magadnak bebizonyítod, és te hiszel benne, az csak a személyes bizonyítás, a személyes elfogadás. Ez nem a bizonyítása ennek a dolognak. Prove means somehow you believe it, other people, wow, look at, also believe it, all people believe it. Yeah, the common sense, common acceptance. We can say this is proof. и A доказательство? bizonyítás azt jelenti, hogy te hiszel benne, ismered, mások is hisznek benne és ismerik, és minden ember ismeri és elhiszi. Tehát általános szinten Признали, и это как правда. elfogadás és megértés. Or you say it can be the life is like this. Other people use some equipment, proved what you said. This like proven. Use equipment. That means use again our senses, but with equipment prolong our senses. Либо это És a доказательство másfajta bizonyítás mód pedig az, hogy valamilyen gép segítségével, eszközök segítségével bebizonyítani a létezését, és ez alapján elfogadni a létezését, tehát bizonyítottnak tekinteni. Yeah, you see, wow, this is telephone. Another person say, this is right, telephone. Third person say, right, telephone. Everybody believes this is telephone. Например, вы Ez a fajta скажете, bizonyításunk, az érzékelésünk meghosszabbítása, megnövelése. Ha megnézünk például egy telefont, akkor ránézel, azt mondod, hogy ez egy telefon, a másik ember látja, ő is azt Because mondja. everybody harmadik uses is. same kind of senses, vision. потому что все Mert hogy используют mindenki ugyanezt a fajta érzékelést, a látást használja ebben az So esetben. we believe this is right. и мы верим, És ilyenkor elhiszük, hogy ez igaz. Ez Even this, but still as a human being, as we understand, the knowledge what we have is relative knowledge. We don't know the absolute truth. но De azt по-прежнему is megértjük emberként, hogy ez a tudás, amivel mi rendelkezünk, ez relatív tudás. Nem rendelkezünk az abszolút tudással. So we cannot say this is absolute truth. Anyway, it can be again changed idea. And then, wow, this is not telephone, it's just a sample. Is
a model, not telephone. Мгм. И Ez a затем, tudás, nem ismerjük az abszolút igazságot. Ez a tudás abszolút tudás, és itt ez is megváltoztat. Például ránézünk a telefonra, és azt mondjuk, jó, ez nem egy telefon, ez csak egy minta, But anyway, egy modell. we can say the proof can be internal with your senses, with your mind. You believe this is right. Another is external, means we use extended our senses with like telescope, microscope, and the equipment. Anyway, yeah, let us to find it is right, is there, existence. So two ways can be used to prove what it is. ну, в любом Tehát a случае, bizonyítás, valaminek a bizonyításához kétféle módot használhatunk, egy belső bizonyítási módot, és egy külső bizonyítási módot. A belső azt jelenti, hogy a saját érzékszerveink, az érzékeléseinket veszik alapul, és ez alapján állapítunk meg valamit. A külső pedig, hogy különböző eszközöket, teleszkópot, mikroszkópot, egyebeket használunk a bizonyításhoz, műszereket. Okay. How we use internal way to try to understand who we are. Hogy használhatjuk a belső műszereket arra, hogy megértsük, kik vagyunk, чтобы попытаться понять и осознать, кто мы. In our regular life, many people had the experience. Yeah, they felt, they left their physical body, they saw their physical body. И в нашей повседневной жизни у Az многих életünkben, a hétköznapi életünkben elég sok embernek volt már olyan tapasztalata, hogy kiléptek a testükből, és látták a fizikai testüket. And practitioners during the past state also had the experience. A They gyakorló, felt, they left the physical body, and they saw their own body from outside. tehát a gyakorlóknak gyakorlás közben a megpihenés állapotába lépve szintén sok mindenkinek volt már ez a tapasztalata. Érezték, hogy elhagyják a fizikai testet, és látták a fizikai testet kívülről. When you see your own body, you understand, oh, I'm here. I'm here. That is my body. És amikor látod a saját tested, akkor megérted azt, hogy ó, én itt vagyok, az ott pedig az én testem. Yeah, in many ancient cultures, there is this kind of knowledge about the soul who could leave the body. во многих Nagyon древних sok ősi kultúrában megvan ez a tudás, hogy a lélek el tudja hagyni a testet. Ki tud lépni a testből. 放风吗？大圣，你听我的号令，我叫你放风，你再放风啊！ Like this. So the monk soon left his body, went to another space. His physical body still underground. И обезьяна Сум Itt ebben a példában is a majom nagyon gyorsan kilépett a testéből, és egy másik térbe lépett. A fizikai teste továbbra is ott van a Földön. This kind of experience during the meditation, during the past state, many people also experienced it. Ezt a tapasztalást sok gyakorló is megszerezte magának a megpihenés állapotában. This prove the soul exists if we call that part who left physical body and can exist as a soul. Can this prove the soul exists? Ez bizonyítja a lélek létezését, hogyha azt a részt, amelyik kilép a fizikai testből, ami elhagyja a fizikai testet, léleknek nevezzük? Different from what the Chinese, what the achieves. Soul means life,
I left the physical body. Ugye ez kicsit különbözik a chi, az energia és a csatornák létezésének bizonyításától. A lélek ugye az én vagyok, és én hagytam el a testet. As a human being, from childhood, we have to touch this question. In which direction we need to develop ourselves. Mert emberi lényként gyerekkortól kezdve foglalkoztunk el ezzel a kérdéssel, hogy milyen irányba kell fejlődnünk. If we really don't understand in which direction we are going to develop, it can be the whole life we just made something which we don't need at the last moment. И если мы не És ha nem понимаем, tudjuk eldönteni, hogy milyen irányba fejlődjünk, akkor egész életünkben csinálunk valamit, és az utolsó pillanatban kell eldöntenünk, hogy mit is kellene tennünk. Now let's analyze. Elemezzük a kérdést. Physically, yeah, we have the physical body. физически у нас есть Fizikai szinten ugye ott a fizikai testünk. What we want to do with our physical body? Mit szeretnénk csinálni a fizikai testünkkel? In general, physically, also we have very big desire physically to develop. Ugye a fizikai testünkben is ott van ez a nagy kívánság, hogy fizikailag is akarunk fejlődni. In general, from ancient time, yeah, old people, emperors had the desire to develop physical body. De az ősi időktől kezdve már a császároknak és az uralkodóknak is megvolt ez a kívánság. Fejleszték a fizikai testüket. Let's see this desire. Do you have it? For example, we don't want physical bodies get troubles like sickness. Посмотрим, есть ли у вас такое Nekünk is желание. megvan ez a kívánság. Például nem akarjuk, hogy a fizikai testünknek problémái legyenek, betegségei. We want the physical body to live forever for many years, 100 years, 1000 years. Мы хотим, чтобы Szeretnénk azt elérni, hogy a fizikai testünk örökké éljen. 100 évig, 1000 évig. We want the physical body can suddenly change location. мы хотим, чтобы Azt is наши szeretnénk, hogy a fizikai testünk könnyen és gyorsan, hirtelen helyet tudjon változtatni. Yeah, we want the physical body to fly to moon, to other planets. мы хотим, чтобы Szeretnénk, hogy a fizikai testünk el tudna repülni a Holdra, más bolygókra. Yeah, 1000 years passed. And finally, we found this way, with our own body, we cannot do it. We have to borrow external technology. прошли уже тысячи Eltelt лет. 1000 év, és rájöttünk arra, hogy a saját testünkkel ezt nem tudjuk megvalósítani. Másfajta technológiát kell kölcsönvennünk ehhez. Yeah. So we can travel much faster by airplane. Мы можем Sokkal gyorsabban tudunk repülni repülőgéppel. при помощи самолета. Even we can travel to moon, to other planet. Мы даже El можем tudunk utazni a Holdra és más bolygókra is már. In this direction, suddenly we found the space the universe are so big. És ebbe az irányba haladva rájöttünk arra, hogy az univerzum, az űr nagyon nagy. Вселенная такая огромная. The Earth in the universe is so small. А A Земля Föld az univerzumban annyira kicsi. And then we have to think. Maybe in the space, in other planets, also there are the bodies life, like us. Maybe not is the same, but like us, physical body exists. и тогда мы сдаем Elgondolkodunk ebben a témakörben, akkor rájövünk arra, hogy lehet, hogy más bolygón is létezik fizikai élet. Olyan, mint mi. Lehet, hogy nem pont ugyanúgy néznek ki, de hasonló fizikai testtel rendelkező élet. When we look at the sky at night,
we see milliard planets, stars. So we anyway believe in this huge universe. It definitely have higher intellectual lives. И когда мы Amikor смотрим ilyen fölnézünk az égre, és látunk milliárdnyi csillagot és bolygót, akkor megértjük azt, hogy kell, hogy legyen itt valahol még magasabb intellektuális So élet. in this field, already a lot of discoveries about aliens, about UFO, which visit our Earth. и в Ebben a этой témában már elég sok felfedezés van az idegenekről, az UFO-król, akik meglátogatták már a Földünket. About the UFO, you can go to their website to explore. There even like NASA also find some. They publish some UFO, like American, the 51 area is just people talking. They cooperate with aliens to work there. És a Földnek internetre akkor elég sok mindent lehet már találni ebben a témában. A NASA is tett közzé információkat ezzel kapcsolatban. Az amerikaiakról pedig úgy hírlik, hogy az 51-es körzetben az UFO-kkal együtt dolgoznak. In our world, there are a few people, they just told people they came from another planet. És van egy másik nagyon érdekes dolog, hogy a bolygónkon van pár olyan ember, akik azt mondják, hogy ők más bolygóról érkeztek ide. Yeah, okay, here, interesting. In Russian, a few people claimed they from like Mars. Also in other countries, they just said they came from other planet. And also even give us some knowledge about other planets, other kind of aliens. Oroszországban is vannak olyan emberek, akik azt mondják, hogy ők a Marsról érkeztek. Más országokban is vannak olyan emberek, akik azt mondják, hogy más bolygóról érkeztek. Ezek az emberek sokszor tudást adnak át, másfajta tudást adnak át az emberek. Okay. If these people who told us about aliens, other planets, but at this moment they are human beings, they have parents. Why they say they came from another planet? Ну вот эти люди, Az, hogy ezek az emberek, akik ezt a tudást átadják, akik beszélnek az idegenekről és a UFO-król, most emberi testben itt vannak emberekként, vannak szüleik. Miért mondják akkor, hogy másik bolygóról When jöttek? they say I came from Mars, for example, but your body is here, you came from your parents, but here who you are? Why you say you came from Mars? És amikor azt mondja valaki, hogy én a Marsról jöttem, akkor miért mondja azt, hogy a Marsról jött? Ő itt van fizikai testben, a szüleitől jött. Miért mondja azt, hogy a Marsról jött? Kicsoda ő? Does it mean except the physical body, the eye, the life, just like what we talk about soul, which can reincarnate? означает ли Ez azt jelenti, hogy a fizikai testben lévő én, az élet, az tényleg valahonnan máshonnan érkezett? Okay, physically, we want to use also like flying sphere to float to other planet, like Musk, who sent rocket to Mars. И мы Mi is также akarunk használni egyfajta eszközöket, ilyen repülőgöröket, vagy csésztájakat, hogy elrepüljünk a Marsra, hogy rakétákkal tudunk Also repülni. this kind of technology to explore in the space, even very far from the Earth.
И у людей уже Már az сейчас emberi lényeknek és az embereknek is megvan már ez a technológiájuk, képesek elrepülni más planétákra, akár messzire felfedezéseket tenni. They can send their flare, their sphere, yeah, to come to the Earth to explore what the Earth is. и, возможно, És ezért úgy gondoljuk, hogy lehetséges, hogy az idegeneknek is vannak űrhajóik, repülőcsészteljeik, amik ide tudnak küldeni és felfedezni a Földet. Ez a fizikai fejlődés. Certainly physically also we want to, for example, somehow to somehow we want to change protein, DNA, and then we can change our physical functions. например, если мы каким-то образом Például szeretnénk megváltoztatni a DNS-ünket, тогда мы fizikai működésünket meg tudjuk ezáltal változtatni. Even we say in quick method like recombination gene, and then our physical structure can be changed. И если Mert через úgy gondoljuk, hogy egy gyors módszerrel, mint a génszerkesztés módszere, meg tudjuk változtatni, és akkor a fizikai szerkezetük is megváltozik. Felépítjük. Physical structure. Yeah, we say gene, if the gene can be influenced, can be changed somehow, and then when something growing, this physical structure can be changed. поменять Úgy gondoljuk, hogy ha a géneket valahogyan tényleg meg lehet változtatni, akkor beindíthat egy olyan növekedést, ami megváltoztatja a fizikai Just like struktúrát. we already know some experiment, okay, to use the dark influence chicken eggs, and then chicken eggs change into chicken. The chicken looks like dark. И, например, Vannak már olyan kísérletek, tehát tudok olyan kísérletekről, amikor például a sötétet használták arra, hogy a tojások, a tyúkok tojásaira hassanak. De amikor a tyúkok kikelnek, akkor sötétté válnak. In general, also there are some secret research. Yeah. For example, human beings with other animals put their egg and sperm together, a new kind of form of life produced. Ugye vannak más titkos kísérletek, amikor az emberi spermiumot és petesejteket más élőlényekkel keresztezik, és így egy külön új fajt hoznak létre, egy keresztezett fajt. In this field, it seems give us a kind of fear. De úgy tűnik, hogy ez a terület egyfajta félelmet generál bennünk. In this field, when we look at Hollywood movies, we will understand this kind of idea, like spider. И если мы смотрим Ez Голливуд, egy terület, igen. És ha nézünk ilyen filmeket, hollywoodi filmeket, akkor megértjük ezt a folyamatot, akár a pókokat. The gene changed, the form of the life changed. És a pókember. Ez azt jelenti, ugye, hogyha a gén megváltozik, akkor az élet formája is So megváltozik. in this physical direction, we change the form, but we have no idea how that self changed. De itt ezen a fizikai irányban megváltoztatjuk a formát, de nem tudjuk azt, hogy hogyan változik a sejt pontosan. Let's, from another side to talk. поговорим с другой стороны. Egy másik irányból közelítjük meg, úgy beszélgetünk a témáról. First, let's just assume the soul exists. Давайте допустим, Először вероятно, tételezzük fel, hogy a lélek létezik. What the soul is? а что такое душа? És mi a lélek akkor? The soul is self, which you can come into the body
to stay in the body. Душа — это A lélek az önvaló, a mi magunk, ami be tud lépni a testbe, és ott tud maradni a testben. If from the Mars, for example, our soul come to the earth and then came into the baby's body, and that means the soul from Mars used here the physical body. És hogyha a Marsról érkezik egy lélek, ami belép egy kisbabának a testébe, akkor ez azt jelenti, hogy ez a lélek, aki a Marsról jött, használja ezt a fizikai testet. And he remembered his life in Mars. И тогда, после És этого, emlékszik majd az életére, a marsi életére. Okay, here. вот здесь. Inside human being's body, there is a soul, there is a life who came from Mars. És ebben az esetben az emberi testben egy lélek van, egy olyan lélek, aki a Marsról érkezett. And then we say who you are. И тогда мы És говорим, amikor megkérdezzük, hogy ki vagy te, You are from Mars, that you, or with this body, that is you. тот, кто с Марса, это te vagy az, aki a Marsról érkezett, vagy ez a test vagy te, aki itt a testben van. Okay. Yes, certainly. Let's first believe this is true. There are souls from other planet. ну, мы There сначала- is that kind of life without body who can come to the earth and go into human beings' body to become a human being. Да, но Először is természetesen ezt el kell hinnünk, hogy ez valódi. Hogy vannak lelkek, akik más bolygókról érkeznek ide, test nélkül, és belépnek az emberi testbe, és ott úgy léteznek. Használják az emberi So in this way, can we understand our life has a body and plus and a soul together. És ezen a módon megértjük azt, hogy egy életformának van teste, és van lelke, ezzel együtt, tehát együtt van test és lélek. Means soul separate from the body. És a halál azt jelenti, hogy a lélek külön válik a testtől. This kind of knowledge exists in any kind of culture. подобные Ez a знания fajta tudás minden kultúrában létezik. But until now, there is no way to prove so exists. до сих Ezzel пор együtt a mai napig nincs olyan tudás, amivel bizonyítani tudnánk, hogy a lélek létezik. So how can we prove this? как же мы How we can prove this soul, this life, this kind of life can separate from the body exists? És hogy tudjuk ezt bizonyítani? Hogy tudjuk ezt bizonyítani, hogy a lélek képes különválni a testtől? For this soul, yeah, like from Mars come to the earth, just from Mars to the earth, so quick, and then can change into human being. И вот, например, душа с Марса. Például egy ilyen lélek, aki jön a Marsról, be tud lépni nagyon gyorsan a testbe, és onnantól kezdve emberré válik. Then we send a rocket to the Mars from the Earth. Это Sokkal происходит gyorsabb, mintha egy rakétát küldenénk a Földről a Marsra, с Марса на Землю. vagy fordítva a Marsról a Földre. Imagine if we can prove human being has two parts, the body and self who stayed inside the body, these two parts. And we can prove the soul can separate from the body. And then we will definitely know how we are going to develop ourselves. Képzeljétek el, ha tudnak bizonyítani azt, hogy van a test, és a testben az önvaló,
az önvaló, és tudnánk bizonyítani azt, hogy a lélek képes különválni a testtől, akkor milyen irányba tudnánk fejlődni. If self exists, the soul exists, and the soul can go into the body. Если я существую, Into your body, can go into another body. És hogyha az önvaló létezik, akkor a lélek ugye be tud lépni a testbe, és be tud lépni a testedbe, be tud lépni egy másik testbe. And then imagine, if this procedure can be mastered, okay, and then maybe you can choose a body to go into, to live as a being, human being, with this kind of body. És képzeljétek el, hogy ezt testeli szintre lehetne emelni, és megválaszthatnád ezt, hogy melyik testbe lépsz be, amelyikben majd élni fogsz. For example, you can make a body look similar like you, even much younger than you. Например, вы можете Például létrehozhatnál egy olyan testet, ami úgy néz ki, mint te, de sokkal fiatalabb, mint te vagy. New technology, we can use metal, plastic, different materials to make a long-lived body. Ведь сейчас есть новейшие технологии, металлы, Létezik, jöhet egy olyan technológia, aminek a segítségével használni lehet fémeket, a műanyagokat, mindenféle anyagokat, hogy létrehozzunk olyan testet, And amit then you can't addig be él, ameddig designed akarjuk. like a robot. You still can work, even you can talk. И És затем aztán вы pedig belépsz ebbe a testbe, ami olyan, mint egy robot. De ugyanúgy tudsz mozogni, So beszélni. in this way, can we say we can live as long as we like? Ilyen Mondom, módon hogy- elmondhatnánk azt, hogy addig tudnánk élni, ameddig csak akarunk. But here, when you leave the body, you go into another world. Can No. you imagine? Another world also has its rules, its laws. Но здесь, когда вы выходите из És тела, el tudod azt képzelni, hogy amikor kilépsz a testből, akkor elmész egy másik világba. De ennek a világnak is megvannak a törvényei és a szabályai. Can you imagine the whole universe? Definitely has its own rules, laws, how to manage all these different lives. És el tudod azt képzelni, hogy az egész univerzumnak megvannak az saját különböző törvényszerűségei, szabályai, és hogy lehet elboldogulni ebben a sokféle életben? So exactly, and then we have to think what direction we develop ourselves allowed, what don't allow. и тогда Akkor мы el kell gondolkodnunk azon, hogy milyen irányba szabad, megengedett fejlődnünk, és mi az, ami nem megengedett. And also we definitely believe there are other planets, other worlds, which have different kind of time and space. и также мы És azt is tudjuk, azt is hisszük, hogy vannak olyan más bolygók, ahol másfajta az idő és a tér. Different kind of time and speed. This is why the life in different world have no way how long they live, no way to compare because different. És ezért nem is igazán tudjuk összehasonlítani a más bolygókon, planétákon történő életet, a miénkkel, mert másak a feltételek, más az idő és a tér, nem lehet összehasonlítani. We have very strong desire to know. De nagyon erősben то, что мы a vágy, hogy ismerjük ezeket. That is, can we leave our body and then to visit other worlds, other parallel worlds or heaven or hell exists, and then return back with our knowledge?
Мы хотим знать, можем ли мы Tudni выйти из akarjuk, hogy lehetséges ez, hogy elhagyjuk a testünket, és meglátogatunk más világokat, akár párhuzamos világokat, a mennyországot is akár, vagy a poklot, és aztán visszatérünk a tudás magunkkal hozzá. That way will be very, for us, very attractive. И это для Ez нас a módszer, ez nagyon vonzó lesz. If we leave the body, we have no way to return. That means this. Если мы Amikor выйдем elhagyjuk, kilépünk a testből, és nem tudunk visszajönni, azt nevezzük halálnak. So this stands not for your feeling, it's for other people's feeling. То есть это не для ваших. Ez a halál, ezt nem mi érzékeljük, ezt más a többi ember érzékeli. Let's think in another way. Yeah. We know in Buddhism, in Taoism, there's a way, even in some shaman, there is a way to use a statue and put some stuff inside the statue and to read some mantras. Ja, vannak olyan módszerek a buddhizmusban, taoizmusban, egyes sámánista gyakorlatokban is. Van egy szobor, és ebben a szoborban bizonyos anyagokat beraknak, és mantrákat használnak. After this statue can hold a soul or a spirit. És ezután ez a szobor képes arra, hogy egy lélek vagy egy szellem, lélek vagy szellem benne legyen, benne lakjon. And many people can sense this or can see or feel the life exists inside the statue. És ezután meglehetősen sok ember képes érzékelni, vagy látni, hogy egy élőlény van, élet van a szoborban, ebben a szoborban. Again, from this point of view, do you think the life can exist in different kind of physical forms, inside different kind of physical forms? És ebből a szempontból nézzük, elhiszitek azt, hogy az élet létezhet különböző fizikai formákban? Может существовать абсолютно в различных формах. The soul can come from Mars into a baby. Also, the soul can, directly go into an adult body if their soul left, if his soul left. И также, например, És, душа. hogyha a Marsról tud jönni egy lélek, és be tud lépni egy kisbaba testébe, akkor egy másik testbe is be tud lépni, amit elhagyott a lélek. A lélek be tud lépni a szoborba is. In general, from my own experience, in many ancient temples, church, some statue you can see, they can communicate with you. És saját tapasztalataim alapján azt mondhatom, hogy nagyon sok uralkodónak, császárnak a szobra létezik, amiben van élet, tehát van lélek, és lehet velük kommunikálni. Can we say the life or self can separate from your original body? И с этой точки зрения можем ли Ezzel мы alapján говорить, mondhatjuk azt, hogy a lélek vagy a szellem képes elkülönülni az eredeti testétől. Can we understand in this way? можно ли это таким образом? Tehát понимать? megértjük ezt a módot. Soul can live according his own wish. Что душа может жить, Értelmezhetjük ezt így, hogy a lélek akkor ezek szerint addig élhet, ameddig csak kívánja, The world, the universe, has its own rules. A soul also have to reincarnate.
Но в мире, во Вселенной Az есть univerzumban vannak általános törvények, törvényszerűségek a reinkarnációról, tehát a lélek mindig tud reinkarnálódni. And then we have another question. If we want to reincarnate into a higher world or into a much rich family, how can we realize it? И, Ha megfordul a fejünkben az, hogy akkor úgy szeretnénk reinkarnálódni, hogy egy magasabb világba érkezzünk, vagy pedig egy sokkal gazdagabb családba, hogy tudjuk ezt megvalósítani? You start from poor, no money. You can never buy what you like. например, в этой жизни Például, hogyha most ebben a világban úgy jöttél, hogy szegény vagy, nincs pénzed, nem veheted meg azt, amit szeretnél. Can we do something? And then we determine ourselves next life. Tudunk valamit tenni, amivel meg tudjuk határozni, hogy a következő életünkben hogy legyen? Next Thursday, we will continue uncover the mysteries of life. и в Jövő следующем csütörtökön folytatjuk az élet titkainak a felfedését. Now we get a conclusion. It doesn't matter physically we develop or spiritually we develop. Finally, these can be joined each other. Most levontuk ezt a konklúziót, nem számít, hogy fizikailag fejlődünk, vagy a lélekszinten fejlődünk, végül úgyis egyesül a kettő, a test és a lélek. Without soul, any physical development, no sense. Без души Lélek любой nélkül nincs semmi értelme semmilyen fizikai fejlődésnek. With soul, with higher knowledge, we can exist, we can live in any kind of form what we like. с душой, Lélek с segítségével megjelenhetünk bármilyen formában, miben szeretnénk. Okay, try to prove who you are. Попробуйте доказать. Próbáljátok meg bebizonyítani, Maybe you also megtalálni, hogy kik vagytok. Вдруг вы тоже с другой планеты. Lehet, hogy meg fogjátok érteni. bye. See you next week. До свидания, увидимся на следующем. Viszontlátásra, jövő héten találkozunk.